Sziasztok! Igaz, hogy ma 30 fok van ott kint, de így szeptember vége felé ettől függetlenül azért már érdemes azon elkezdeni gondolkodni, hogy egy-két hónap múlva mitől nem fogsz majd fázni a műhelyben, a hétvégi házban, a horgásztanyán, vagy akár a lakókocsitban, vagy lakóautóban. Nálam a műhelyben most már lassan 2 éve egy ehhez hasonló dízel fűtő teljesít szolgálatot, és teljesen jól működik. Most azonban érkezett egy olyan verzió, ami néhány tulajdonságában továbbfejlesztettek. Ebben a videóban ezt a készüléket fogjuk közelebbről is megnézni, meg kipróbálni, meg természetesen arról is lesz szó, hogy az ilyen jellegű dízelfűtésnek mik lehetnek az előnyei és a hátrányai. Tartsatok velem ma is! Azoknak, akik nincsenek képben, csak néhány mondatban itt az elején, hogy ez mi is ez egyáltalán. Ez egy olyan fűtőberendezés, ami dízellel, tehát a járművekhez is használható gázolaj üzemanyaggal működik, és a levegőt fűti, tehát alkalmas tulajdonképpen bármilyen épület vagy lakójármű fűtésére. A gyártó szerint maximum 8 kW teljesítményt, fűtőteljesítményt tud, hát erre majd még visszatérünk, mert végeztem egy számítást. És egyébként nagyon egyszerű használni, nem kell hozzá rendes épített kémény, meg semmi ilyesmi, ráadásul Bluetooth-os applikációból távolról is vezérelhető, és mindezt 60 000 forintos ár alatt tudja. A linkjét berakom a videónak a leírásába, ott meg tudjátok nézni, nem csak ilyen, hanem többféle típus is van a Vevornál, náluk meg is lehet venni, ingyen szállítás, meg minden extra költség nélkül. Na de nézzük meg, hogy konkrétan én miért ezt a típust választottam, mert most kérdezték, hogy az új, továbbfejlesztett típusok közül melyiket mutatnám be. Megnézzük, hogy ez miben tud többet, mint az, amit én 2 éve használok. Nekem ez ide van a műhelynek a sarkába beépítve, itt az elején így fújja ki a meleget ezen a vastag csövön, ott alul látható, hogy ott megy ki a falon ilyen hőszigetelő anyag közeggyapottal körbeszigetelve a kipufogója, és ott mellette van egy másik cső, ott jön be az égéshez szükséges levegő, ugyanis többen kérdezték, hogy hát ezek hogy működnek ezek a gépek, hogy bentről szívja el a levegőt. Nem, a bent lévő égéstér számára kintről jön be a friss levegő, és utána azon a kipufogón pedig kifelé távozik, tehát ezt a 2 csövet ki kell vezetni a falon keresztül, viszont azt a levegőt, amit felmelegít, azt viszont nem kintről szívja be, hanem a készülék hátulján egy rácson keresztül beszívja, keresztül megy a fűtőelemen, és itt ezen a nagy csövön pedig kifújja a meleget, tehát 2 egymástól független kör van, az egyik az égéstér számára kintről szívja be, és a kipufogón keresztül kintre fújja ki, a másik körön pedig a benti meleg levegőt szívja be, és azt felmelegíti, és azzal fűt tulajdonképpen. Itt a műhely falán itt van a levegőbeszívó, ezen van egy ilyen kis szúnyoghálós légszűrő, és ott pedig mellette a fém kipufogó, ott fújja ki a kipufogógázt, tehát így a beltérből nem szív el levegőt, és nem is természetesen az égéstermékek sem bentre kerülnek. Most ez az új ugyanígy működik, de ahogy mondtam, néhány szempontból továbbfejlesztették. Az egyik az áramellátása, ugyanis ez a régi típus, ez csak 12 volttal működtethető, ezért először egy már használaton kívüli autóakkumulátorról üzemeltettem, de hát az maceres, mert folyton töltögetni kellett, és akkor ezek után vettem egy ilyen 12 voltos ilyen tápegységet, ami igazából ilyen LED sorok üzemeltetésére való, de mivel az áramerősséget tudja, ami ennek a készüléknek kell, ezért ide is megfelel. Csak hát ugye ezt egyrészt szerelni kellett, tehát kellett hozzá egy villásdugós vezeték, meg még ide fel kellett szerelni, meg hát ugye 5-6 000 forint egy ilyen, tehát plusz költséggel is jár. Azzal ellentétben ez viszont már 2 áramforrásról üzemeltethető, megoldották, hogy legyen egy ilyen csatlakozója, és
itt a hátulján lehet neki beadni az elektromos tápot. Van egy ilyen kábel hozzá gyárilag, ami annak a végén ilyen kis kör alakú saruk vannak, tehát ezzel valamilyen akkumulátor 12 voltos vagy 24 voltos akkumulátorról lehet üzemeltetni, ugyanúgy, ahogy a másikat is, de nyilván a vásárlói visszajelzések hatására adnak hozzá ezentúl egy ilyen tápegységet is, hát ez ránézésre olyasmi, mint egy laptop tápegység például, és ezt a készülékbe dugva, a másik felét pedig a konnektorba egy normál villásdugóval bedugva már is 230 voltról is üzemeltethető, tehát nem kell szerelgetni, meg nem kell plusz 5-6, ki tudja hány ezer forintért beszerezned egy tápegységet, hanem ez is benne van az árban úgy, hogy igazából az elmúlt 2 évben nem drágultak ezek a készülékek, de ennyivel is többet adnak, de nem csak, ez az egyik része, az egyik plusz, ezt benne is hagyom, mert erről fogjuk majd itt kipróbálni. A másik plusz pedig az, hogy ennek már a régi típussal ellentétben egy szén-dioxid érzékelője is van, ide az elejére rászerelve, aminek az a lényege, tulajdonképpen ezáltal biztonságosabban üzemeltethető, hogy ha érzékeli, hogy valamiért elkezdene felgyűlni a beltérben a szén-dioxid, akkor tud egy hangjelzéssel figyelmeztetni erre, és akkor olyankor lehet szellőztetni, vagy lekapcsolni, vagy bármi. Hozzáteszem, hogy mondtam, ugye az égéstermék kintre megy el a kipufogón keresztül, és amúgy olyan ez a kis szén-dioxid érzékelő, hogy itt valójában egy csavarral van, látod, így csak egy csavar tartja, és egy ilyen kis jackdugó-szerű csatlakozóval van bedugva, és van hozzá egy ilyen hosszabbító kábel, ami ránézésre egy olyan 1,5 méter lehet, és ezzel tulajdonképpen az is megoldható, hogy ezt az érzékelőt innen ezzel a csavarral leszeded, és valahova máshova felszereled, és ezzel a hosszabbító kábellel kötöd be, és akkor még hamarabb tudja jelezni, hogyha esetleg a szén-dioxid szinttel valami gond lenne. Hozzáteszem, hogy nekem az elmúlt 2 év alatt a másik készülékkel ilyen jellegű problémám sosem volt, de az ilyenfajta biztonsági extra soha nem árt. És hát ezeken kívül a készletben nézzük meg, hogy még milyen tartozékok vannak. Ugye van egyszer egy távirányító, ugyanis ez a készülék többféleképpen működtethető. Ugye egyszer egy ilyen infrás távirányítóval kibekapcsolható, és a hőmérséklet szabályozható plusz-minusz irányban. És akkor ezen kívül itt van egy ilyen gégecső, amivel ugye a meleg levegőt tudja, ezt ki lehet húzni körülbelül 1 méter hosszúra, és ezen a meleg levegőt tudod elirányítani a beltérben, ahogy szeretnéd. Van itt egy ilyen szintén kihúzható gégecső, ez egy ilyen kis légszűrő, műanyag légszűrővel, ugye ezen tudja beszívni a kültérből az égéshez szükséges friss levegőt. Itt van maga a kipufogó cső, ez is ilyen hajlítható, rozsdamentes acél anyagból van. És itt van maga a kipufogó dob, akkor itt ennek a csőnek a végére is van egy ilyen műanyag levegő terelő, amivel be lehet állítani, hogy milyen irányba, merre felé fújjon. Igazából ezt akár egy lakójárműbe be is lehet szerelni a falba, és akkor ott tud azon keresztül fix helyen tud kifújni. És ezen kívül itt van még egy ilyen kiegészítő, ez sem volt a régebbi verziókhoz, tehát valójában ezt is pluszban adják, úgyhogy közben a készülék nem drágult. Ez egy ilyen, hát nem is tudom, mit ír, azt mondja, hát nem írja, hogy ez milyen anyagból van, de igazából ilyen kevlárnak néz ki, vagy pedig üvegszál. Ez egy ilyen harisnya féleség, elég vastag anyagból van. Tulajdonképpen ez egy olyan hőszigetelő cső, amivel a beltérben ugye ezt a kipufogóra rá lehet húzni, mert működés közben a kipufogó meglehetősen felforrósodik, és tulajdonképpen ez az ilyen hőszigetelő harisnya a beltérben megakadályozza,
hogy a forró kipufogó bármit, ami esetleg véletlenül hozzáér, azt felgyújtson, vagy megégessen téged, mert kívülről ilyen hőszigetelő anyagként körbeveszi, ez egy ilyen tűzálló anyagból van. Ez is szerintem tök jó, hogy ezt adják hozzá, a régebbi verziókhoz ilyen nem volt még. És hát ezen kívül itt ennek a felszereléséhez van még 2 bilincs, meg különböző csavarok, bilincsek és ilyen műanyag lábak a kipufogónak, meg mindenfélének a felszereléséhez, meg a készüléknek a lábra állításához az összes csavart és szerelvényt is tartalmazza. Mivel nekem a korábbi még teljesen jól szolgál, én ezt most nem fogom ide a műhelybe beszerelni, ezért nem fogom teljesen összeszerelni, de természetesen be fogjuk indítani, hogy meghalljuk, hogy milyen a hangja, mert nekem a másikkal tulajdonképpen egy problémám volt csak, hogy ezeknek egy ilyen membrános szivattyúja van, valószínűleg ennek is, és az működés közben kattog, és igazából nem nagyon vészesen hangos, de azért hosszú távon, amikor egész nap a műhelyben vagy, akkor egy idő után már idegesítővé kezd válni, vagy hogyha mondjuk lakójárműben használod, akkor azért, hogyha a beltérben van elhelyezve, akkor éjszaka alvás közben azért már valamennyire zavaró lehet, és kíváncsi vagyok rá, hogy ennek sikerült-e esetleg halkítani a pumpáján, meg hát természetesen megmutatom azt is, hogy hogyan működik, meg hogyan lehet szabályozni, úgyhogy akkor először be is dugom ide a konnektorba. Na, nézzük, történik-e valami. Így kapásból nem. Akkor nyomunk egy ont. A kijelző fel is élet. Itt mutatja az aktuális hőmérsékletet, meg hogy éppen most, tehát ugye kap áramot, van neki Bluetooth jele, és éppen a fűtő nem működik, ugye ez itt a fűtőegység benne, és ahogy mondtam, ugye innen erről a kijelzőről is vezérelhető, itt be lehet kapcsolni, és a lefelé, fölfelé nyilakkal lehet állítani a hőmérsékletet, ugyanezt meg lehet tenni erről a távirányítóról is, és egyébként itt a használati útmutatójában egyébként egy ilyen eléggé részletes, a mindenféle dologra kitérő használati útmutatója van, de csak angol nyelven, magyarul nincs, de hát igazából ezt egy Google fordítóval könnyű lefordítani, ha esetleg nem tudsz angolul, és itt van egy ilyen QR kód is, ahonnan letölthető hozzá egy telefonos applikáció. Én ezt már megtettem az előbb, és gyakorlatilag a telefonodon bekapcsolva a Bluetooth-t megjelenik a készülék, mint diesel heater, tehát dízel fűtő, és kapcsolódni kell hozzá, és akkor innen meg még sokkal több minden vezérelhető, mint a távirányítóról vagy a kijelzőről. Ezt majd mutatni fogom, mert a korábbi fűtőnek, amit én használok itt a műhelyben, annak egy ennél jóval egyszerűbb applikációja volt, és abban egy csomó mindent még nem lehetett állítani, amit ez már tud, úgyhogy majd mindjárt ezt megmutatom közelről. De először nézzünk akkor egy bekapcsolást, mert ahogy mondtam, kíváncsi vagyok én is, hogy milyen hangos maradt-e a szivattyúja továbbra is, vagy esetleg azon tudtak-e halkítani. Hát nem lett halkabb a szivattyúja. Sajnos a másik, a régebbi is ilyen, hogy van egy ilyen kattogó hangja. Ez attól függően, hogy milyen fokozaton üzemelteted, milyen erősen fűtesz vele, attól függ, hogy milyen gyorsan kattog, de hát ennek van egy ilyen hangja, ez sajnos elkerülhetetlen, és hát ez így működik, és akkor itt a fölfelé nyíllal lehet egészen 6-os fokozatig felnyomni, hallod, hogy így ilyen gyorsan kattog. Ezen az oldalon van egy üzemanyagtank, így ránézésre ez van legalább egy 2-3 literes. Ide lehet, és akkor itt oldalt, mivel itt a burkolata
ki van vágva, itt látszik, hogy mennyi van benne, és akkor egyébként ide alulra kell rákötni a friss levegő beszívót erre a csőre, és a kipufogót itt mutatja, hogy in, tehát beszívás, és out, mint kipufogó, azt pedig ide, és mivel ilyen viszonylag magas lábai vannak, itt a készülék alatt ugye ez ki tud jönni, és akkor a kipufogót meg a beszívó csövet azt ki kell vezetni a szabadba, és akkor a felmelegítendő levegőt a beltérből azt pedig itt a hátulján szívja be egy ventilátorral. Annak a hangját is hallhattad az előbb, igazából maga ez nem hangos, egy viszonylag alacsony fordulatú ventilátor, és akkor ugye itt az elején fújja ki. Ide lehet rácsatlakoztatni ugye ezt a csövet, és akkor ezzel pedig ezt a gégecsövet, amit már korábban mutattam. Az alkalmazás pedig így néz ki, ugye itt is ugyanúgy a plusz-minusszal szabályozható a hőmérsékletét, mutatja, hogy 13 volt feszültséget kap fixen az adapterről, és akkor itt lehet a fűtést, csak simán a levegőfújást is szabályozni, tehát ha így rányomok, akkor hallod, hogy el is indult a levegőfújás. De ami ennél is sokkal érdekesebb, hogy itt a beállításokba belépve egy csomó minden még állítható. Ugye egyrészt az, hogy a hőmérséklet Celsiusban, a távolság vagy a magasság pedig méterben legyen, itt pedig lehet többféle nyelv közül választani, hát magyar itt sincs, de angol választható. Van egy olyan, hogy timing, itt ez nagyon jó, ilyen a régebbi alkalmazásban nem volt, itt gyakorlatilag a hét minden napjára külön be lehet állítani egy bekapcsolási és egy kikapcsolási időt, tehát meg tudod azt csinálni, hogyha tudod, hogy melyik nap hánytól hányig akarsz mondjuk a műhelyben tartózkodni, vagy tudod, hogy mikortól kellene elkezdjen fűteni, akkor itt előre be lehet ezeket programozni, és akkor ezt automatikusan elkezd fűteni, és amikor te mész a műhelybe, addigra már meleget csinál, és ezt napi bontásban megteszi, ez szerintem elég jó dolog, és akkor itt van egy olyan, hogy Automatic Start-Stop Switch, amivel pedig meg lehet azt csinálni, hogy beállíthatod egyfajta ilyen fagymentesítő fűtést lehet vele például csinálni, tehát beállíthatod mondjuk, hogy 5 fok alatt, 5 foknál automatikusan kapcsoljon be, hogy mondjuk a hétvégi házba ott hagyod, hogy térre, hogy az ne fagyjanak el a vízvezetékek, és akkor automatikusan bekapcsol, és itt az is be lehet állítani, hogy hány foknál kapcsoljon ki, tehát például meg tudod azt csinálni, hogy mondjuk mit tudom én, 6-7 fokon tartod folyamatosan a hőmérsékletet ott, ahova ezt berakod. Ez is szerintem egy nagyon okos dolog, és ez a funkció sem volt a korábbi verziónak az alkalmazásába, és akkor itt pedig még az egész használati útmutatót digitális formában is meg lehet nézni. Ennyit tud az alkalmazás, de hát mi többre lehetne még szükség. A leírásában az szerepel, hogy ez 8 kW fűtő teljesítményre képes. Hát mondtam az elején, hogy erre még visszatérünk, mert végeztem egy kis számítást. Itt van egy cetli nálam, ugyanis a gyártó azt is mondja, hogy ez a legnagyobb fokozaton maximum fél liter per óra dízelt fogyaszt, ami igazság szerint nem rossz, hogyha belegondolsz, akkor ez egy 8 órás műszak alatt összesen 4 liter, hogyha maximumon megy, akkor is, az mostani dízelárral számolva mondjuk olyan durván 2500 forint, azt valójában nem tűnik vészesnek, hogyha mai energiaárakat veszed figyelembe, de hát vajon igaz-e ez a 8 kW? Nekem erre műszeres mérésem nincsen, nem tudom, hogyan tudnám lemérni a kijövő hőmennyiséget, de egy számítást el tudunk végezni. A kalkuláció a neten is felelhető adatokból indul ki. Az egyik ilyen adat az, hogy a dízelnek, tehát a gázolajnak a fűtőértéke kilogrammonként 11,9 kWh.
A másik adat pedig az, hogy a dízelolajnak, tehát a gázolajnak a sűrűsége körülbelül 0,85 kg per liter, tehát ez azt jelenti, hogy 1 liter gázolaj nagyjából 0,85 kg. Hogyha ezt összevetjük az előbb említett fűtőértékkel, akkor azt kapjuk, hogy körülbelül 1 liter gázolaj fűtőértéke nagyjából 10 kWh. Na most, hogyha elhisszük a Vevornak, hogy ez a készülék maximum fél litert fogyaszt óránként, akkor azt láthatjuk, hogy a fél liter gázolaj fűtőértéke az előző számolásunk alapján nagyjából 5 kWh, hogy ha fél litert fogyaszt óránként, akkor ez a 8 kW-os teljesítmény ez sehogy sem jön ki, hiszen a teljes elégetett üzemanyag mennyiségnek az energiatartalma az csak 5 kW, tehát a 8 az nem nagyon fog kijönni, úgyhogy vagy az van, hogy a 8 kW nem igaz, vagy az van, hogy a fél literes fogyasztás nem igaz, mert hogyha többet fogyaszt a készülék ténylegesen, mondjuk mit tudom én 8-9 decit, akkor végül is a 8 kW is kijöhet óránként, de minden esetre a két adat közül valamelyik nem stimmel, az szinte biztos. Ettől függetlenül egyébként nekem nem volt problémám a készüléknek a teljesítményével, az, ami nekem van, az a sárga, a régebbi, az is 8 kW-os papíron, az én műhelyemben teljesen elég volt a teljesítménye, és egyébként az a fél liter körüli fogyasztás az úgy nagyjából stimmel, amennyire én megfigyeltem az elmúlt 2 év alatt, amennyit használtam. És akkor itt rátérnék arra, hogy tulajdonképpen mik az előnyei szerintem egy ilyen készüléknek. Szerintem az egyik legfontosabb előnye, hogy olcsó. Tehát ez 139 euróba kerül, az nagyjából 55 000 forint, hát ennyiért csak a legolcsóbb vaskályhákat lehet megvenni, ahhoz meg még ráadásul kémény is kell, meg egyebek. Második előny, nagyon egyszerű üzemeltetni, tehát nem kell hozzá fát vágni, meg nem tudom én mit csinálni, hanem egyszerűen csak belöntöd a gázolajat, benyomod a gombot, aztán már működik is. Harmadik előnye, hogy kicsi. Látod, hogy ez mekkora. Összesen kb. 5-6 kg, így üresen, üzemanyag nélkül, kicsi és könnyű, tehát valójában itt a műhelyben is, vagy bárhol nagyon könnyen elhelyezhető, nagyon könnyen telepíthető, nagyon könnyű áthelyezni is, és nem foglal igazán sok helyet. A negyedik előny, hogy mobil módon használható, tehát ellentétben egy központi fűtéssel, vagy valójában bármivel, akár az előbb említett kicsi vaskályhával is, ez mobil módon használható, tehát például akár egy lakóautóban vagy lakókocsiban is elhelyezhető, hogyha a kipufogónak a hőszigetelt kivezetése megfelelően megoldott, de ugye ezzel az üvegszálas hőszigetelő harisnyával már ez is könnyen megoldható, tehát ilyen módon mobil felhasználásra is alkalmas, sőt, akár még egy sátorban is, például egy boilis horgásztúrán, egy sátorban is akár üzemeltethető, hogyha meg tudod a kipufogónak a kivezetését normálisan oldani. Ilyen szempontból gyakorlatilag minden más fűtési megoldásnál jobb azok számára, akiknek szüksége van mobil fűtési megoldásra. És az ötödik fontos előnye szerintem, hogy nagyon gyorsan melegít, tehát nem az történik, mint egy központi fűtési rendszernél, hogy elindítod, aztán majd egy óra múlva meleg lesz, vagy a vaskályhánál, hogy majd nekiállsz fát hasogatni, meg behordani, meg egyébek, aztán majd meleg lesz, hanem ezt benyomod, és 2 perc múlva már maximális fűtő teljesítménnyel működik, tehát nagyon gyorsan, azonnal tud meleget csinálni. Természetesen, mint mindennek, ennek is van hátránya. Igazság szerint én egy hátrányt tudok elmondani, amit már említettem is korábban, hogy egy kicsit hangos, tehát a szivattyújának van ez a kattogó hangja, én azért így emellett közel nem szeretnék aludni, de igazából egy lakójárműben is el tudom képzelni úgy az oldalsó vagy első tároló részben úgy elhelyezni, hogy a meleg levegőt befújja a beltérbe, de ő maga a készülék nem a beltérben van, és akkor úgy szerintem már ez a hang
sem igazán okoz problémát. Úgyhogy az új generációs Vevor dízel fűtőkről ennyit. Ahogy mondtam, nem csak ez az egy típusuk van, hanem van ilyen keskenyebb, magasabb verzió, van olyan verzió, ami nincs külön egy ilyen házba beépítve, hanem az üzemanyagtank meg a fűtőegység is külön van, és azokat be lehet építeni, akár mondjuk egy lakójárműbe, a szekrénybe, vagy valahogy külön felszerelni. Tehát van szerintem legalább 5-6 különböző formájú kialakítású típus. Lényegében mindegyik ugyanígy működik, csak igazából a részegységek egymáshoz képest elhelyezésében, és ezáltal a dobozának, vagy magának a készülék háznak a formájában, meg a színében különböznek, de a tudásban mindegyik nagyjából ugyanez. Ahogy mondtam, a link bent van a videó leírásában, nézzétek meg, hogyha kell, vegyetek. Nekem van egy közel 2 éve, és azóta jól működik, úgyhogy igazából a hangján kívül rosszat nem tudok rá mondani, ráadásul meglehetősen jó áron van. Ennyit erről. Közeleg a tél, hogyha fűtési megoldást kerestek, akkor ez is egy lehetőség, érdemes lehet rajta elgondolkozni. Nyilván nagyon sok mindenkinek, akinek van más fűtési megoldása, annak nem feltétlenül érdemes ebben gondolkozni, de szerintem sokan lehetnek olyanok, akiknek ez egy egyszerű, könnyen használható, mobilizálható megoldásnak jó. Ennyit erről, remélem, hogy hasznos információkkal szolgáltam ebben a videóban, és hogyha igen, kérek egy lájkot. Most már lehet hype-olni, úgyhogy nyomjátok a hype-ot is, hogy minél több emberhez eljuthassanak a videóim, és iratkozzatok fel, ha még nem vagytok, mert hasonló tartalmak jönnek a jövőben is. Sziasztok!